Magyar technológiával dolgozhatják fel a Kínában keletkező hulladék egy speciális részét. Erről is tárgyaltak többek között ma a Budapesti Kereskedelmi és Iparkamarában, ahol magasrangú kínai küldöttség járt. Immáron sok a gyára találhattak egymásra kínai befektetők és magyar ötletek a Kereskedelmi és Iparkamara segítségével Budapesten. A távol-keleti delegáció a Shenzhen tartománybeli Yangchuanből érkezett azzal a céllal, hogy megismerkedjen a legmodernebb magyar fejlesztésekkel, és ezeket a technológiákat hazavigye Kínába. Dr. Kis Zoltán, a Budapesti Kereskedelmi és Iparkamara elnöke szerint a küldöttség nagyon nagy befektetési háttérrel és komoly célokkal érkezett hazánkba. Azt hiszem, hogy több gondolat is megfogalmazódott a delegációban. Egyrészt magyarországi befektetési lehetőségeknek a felkutatása, magyarországi befektetési cégnek a létrehozása, és olyan technológiák és eszközöknek a megvásárlása, amit Kínában fel tudnak építeni magyar ötletek, elképzelések, know-how alapján. A magyar fejlesztők egész vasárnap előadásokon és prezentációkon mutatták be ötleteiket. A kamara közel-keleti szakmai osztályának elnöke Balogh Sándor szerint ez egy egyedülálló lehetőség mindkét fél számára. Nagyon érdekes ötletek vannak a nyelvészettől, a nyelvtanuláson keresztül, a biomassa erőművekig. Rengeteg olyan cég érkezett, hogy bemutathassa tudását, amely előremutató technológiákkal rendelkezik. Reméljük, hogy lesz is belőle üzlet. Egy bemutatót már biztosan aláírás és készfogás követett. A feleknek sikerült megegyezniük egy elektronikus hulladékfeldolgozó üzem létrehozásáról, ahol újra is hasznosítják majd a háztartási és informatikai eszközöket. Kínának nagy szüksége van a környezetvédelmi technológiákra. A mai napon több érdekes újdonságot ismerhettünk meg, de a hulladékfeldolgozás különösen felkeltette az érdeklődésünket, mondta az egyik befektető. A találkozón az is kiderült, hogy a kínai cégek egyre többet szeretnének befektetni Magyarországon, hiszen a Kárpát-medencéből könnyen elérhetik az európai, sőt akár az észak-afrikai piacokat is.